Sziasztok, ez itt újra a Vígalandok 5. része, és ezúttal Sega Stars Racing, vagyis hát Sonic Cars lesz. Sonic Cars! Hehe, köszönjük Christopher. Üdvözlöm a nézőket, reggel este. Jó napot, jó estét, vagy Jó reggel. Vagy jó napot. Vagy jó reggel. Attól függ, mikor nézzük. Buonasera, vagy esetleg, ha nem szeretnéd megnézni, akkor arrivederci az olaszoknak. Átnyomtam a bal. Figyelj, nem is ilyen Sonic, de eljött. Szóval, még a másik videóban el szerettem volna mondani, hogy mondjátok meg a harmadik rész, hogy a harmadik rész, nem, negyedik, vagy hányadik részed? Az 5. Akkor a negyedik részhez írjátok le, hogy melyikünk volt a jobb teniszes, de én már tudom, hogy ki lesz. El is tudom. Ti vagy a Martin. Hallottam Máté és Martin. Igen. Én csirke fiúval szeretek lenni. Kommentbe írjátok le, hogy nektek a Sonic Carsban melyik a kedvenc Szereplőtök. Nekem Ájjáj. Ami nem azzal vagy. Vagyis nem is. Nekem Amigo. Nekem a csirke fiú. Opa! Miért? 3 szuperelje van és repül. Jó. És mindenen átmegy, szóval rá van. Fölött az jó. Ez nem is igazi víz, ez szaríz. Küldte miért banán megy? Mert te vagy a három, mindig a 3-as játékoson az megy. Lehet. Megközelálkosan. Hopp. Ez valakit elkaptam. Ki volt ez? Ja, Máté, Ki volt csak az? így van. Ennyi. Hopp. Ne már! Áthatoltad. Leraktam egy szivárványt. Belemegyek. Megnézem, mire való. Én kellene meg. Szivárványos lesz tőle képernyő. Nincs itt. Ez aztán bombasztikus volt. Jaj! Help me! Óvatos, mi volt ez? Nem tudom, Ja, már meglőttem. Sejtem, a szivárványos. Ez mi? Ja, ez a kicsit. Az nem tudom. Csak lőjetek le, ti macskot. A Martin nagyon szalad. Kamion dudaszól. Martin még egyszer. Mutatok neked valami bombasztikusat, Christopher. Mi az? De én kitaláltam el egyszer. Engem. Bombasztikus. Az a lövőddel. Csak lőjetek rám. Jó, lövőddel. Megkaptam Mátét. Máté már 3-szor kapott egyet. Mind a kettőt én De én ezt meg tudom csinálni. Persze, hogy 3-szor kapott. Kétszer kaptál. Most már 3-szor, mert a Martin. Ez az... Nem, egyszer téged, nem. Martint egyszer, téged meg kétszer. Kaptalak el. A budós, ez ki volt? Én. Nem, ez a Máté. Lőj rám! Remélem szeretnétek a füstölt rakétát. Agadjál meg, na, hogy vagy Máté, vagy Marti, vagy... Rakéta! Ja nem, ez bomba. Bombasztikus, nekem már csak egy életem van. Nekem 3. És a Martinek is 3. De már hátra meg 5-tel kapnak. Most mindnek egyben lesz a fel. Mindjárt ki. Ez az, mennyi? Ez! Kivegom. Mindegy. Ha csak én meg a Máté maradtunk. Le kéne győzni. Máté, te csak ő is tudod? De a Christopher direkt engem akadik. Nem, nem felé. Pedig
De kezdően a Mátét azt nyertem. De így is nyertem. De így is én kapom pontot, mert én vagyok az egyes. Ott egy ájjáj kép. Ez ájjáj pálya. Hát tudom. Olyan menjünk egy pályára. De én a versenyt A tudja. zombis pályára menjünk. Ott jönnek a halottak? Igen. Azok is vehetnek egy Igen. hangon. De kevesen. Azokat Mert is impák lőni. van. Azokat is le kell lőnünk. Azokat. Egymást, és ha egymást meglőjük, akkor mindegyikünket körülveszi a zombi. Hogyha háromnál többször lelőjük egymást. De komolyan. Szóval keressük meg a zombikat. Christopher már egyből meg is lőtt. De nem. Befutottál oda. Vigyázzatok! Akkor mi van? Vigyázzatok, mert rakéta van nálam. Nálam is. De kit találtál már? Senki. De, nézd Nem meg. tudom. De nem engem, Martin. Vigyázzatok! Hát neki van 4 élete. Nekem, én még élek. Vigyázzatok, dobok egy csillagot. Nekem meg bombáim vannak. Nekem is van. Én már csak körbe-körbe szaladtam. És ott repülök. Kukori, Meg te kukori. szaladgálok De körbe. hol vannak a rapszók? Talán nincsenek is. Jó, ha nincsenek, akkor ezt ki. Ha, Én ide fenn szaladok. büdös. Ez az. Eltátlak. Már Christopher engedett direkt. Már Mátét is elkaptam egyszer. És akkor mi akarnál, csak téged. Keresztlem, én nem szeretem. Megkaptam. Jaj, Máté! Most már! Igen, még senki se tette, Máté. Aha, Oké, téged már senki igen. nem. Oké, most. De nekem legalább 3 életem van, nem úgy, mint neked már, Martin. Neked egy Eltaláltam a életed van. Martint. Máté, neked meg nekem 3 életünk van. De csak azért, mert én vagyok a főcélta mindenkiteknek. Nem, én 2-szer éltem, meg Máté egyszer. Milyen hoppá, ja, te már kiestél. Azért, mert csak engem tudtak eltalálni. Jó, itt egy. Hol van itt? Jönnek a zombik, jönnek. Gonc! Jönnek a zombik. Itt már jönnek a zombik. Ahol? Ott van, mi nem látod? Ja, te nem látod, mert te nem vagy szellem. Csak te látod, hogy jönnek a zombik? Igen, és a Máté mögött van egy. Ez mi? Robban fel. Ezt leírják kommentben, hogy melyikünk szerintük a legjobb vezető, akkor tuti rá engem fognak utolsóra rakni. Büdös! Kinyírtalak? De akkor a másikat beindettem. Martin kap 1000. Az ezerszer előbbi jobb kör volt. jobb volt, mert akkor... Hát csak egy perc. Szint van. De ebben jó volt. Jó, hogyha vége lenne, akkor elköszönünk esetleg. Esetleg 9 perc van. Jó. A